legendás népzenei együttes 1985-ben alakult meg a Zalai Tánc Együttes zenekaraként. Majd rövid időn belül önálló népzenei együttesként kezdett tevékenykedni. 2007 óta egyesületként működik Zalai Harangláb Egyesület néven kibővített működésű célokkal. A zenekar elnevezését a Zalai tájra oly jellemző épületről, a Harangláb-ról kapta, utalva ezzel a zenei tevékenységükre szűkebb hazájukba. A Zalai Harangláb Együttes és a zenekar szívén viseli a magyar népzene népszerűsítését elsősorban a fiatalok körében, továbbá feladatának tekinti az autentikus hangszeres és énekes magyar népzene ápolását, továbbadását. A Harangláb zenekar alapvetően népzenét játszik, a tudásukat eredeti adatközlőktől, hangzóanyagokról, népzenei táborokból szerzik. Zalai népzenei anyagok nagy részét Horváth Károly és Vajda József zalai népdalkutatók gyűjtéseiből merítik. Népzene mellett a zalaegerszegi színházi előadások, például Indul a Bakterház, Nem éltek muzsika szó nélkül, nócacsoportok, különböző műfajú táncsoportok kíséretét, hagyományőrző csoportok produkcióban való közreműködését, alkalmával magyar nóták, csárdások, keringők, fokszok és operettslágerek bemutatását is vállalja az együttes. Az együttes tagjai Soliner Jenő Prímás, együttesvezető, Kovács Péter, Bajor András. A kontinens 29 országában szerepeltek már, 3 CD-t adtak ki, a Magyar Rádió külön díjával és zalaegerszegi díjjal büszkélkedhetnek. Most zalai, somogyi és haranglábi zenét hallhatunk tőlük. Minden erdő széle nem leszáll,
kegyem alatt a tagába. Az is Peter, csak egyem adott a karába, amit betegyek fájra a páma, már megye házára.
Végeztünk, ha nem akarnak itt hagyni bennünket, ahogy konferálták a Zalai Csokor után a Harangláb népszerű együttest, még egy Sopron. Sopron, igen. Már itt tartunk, a Somogyi lett volna, igen. Nevet község. Ne aggódjanak, ennek még nem tudjuk a népszenejét, úgyhogy most az erdélyi Harangláb zenekar, falunak a népzenéjéből muzsikálunk egy csokrot, és akkor ezzel meg is köszönjük a közönségnek a szeretetét. Akkor hallgassuk egy kis haraglábi népzenét. Thank you.
A fellépőknek köszönjük szépen a fellépéseket, a közönségnek a megjelenést, további szép estét és nyugodalmas jó éjszakát kívánok!